Köszöntelek újra, kedves nézőim a csatornámon. Folytatjuk az Erdély történetéről szóló anyagunkat. Ma ugyebár az előbbi részekben megtudhattátok, hogy az 1848-as forradalommal foglalkoztunk, több részen keresztül is. Ma az erdélyi történésekről beszélünk a forradalom után, ami az önkényuralom évei és a megtorlás évei voltak. Tehát még be sem fejeződött a szabadságharc, de Csíkban a visszatért határőrezred parancsnoksága már elrendelte a forradalomban és az önvédelmi harcban tevékenyen részt vett személyek letartóztatását. Hasonló intézkedéseket a császári hatóságok máshol is foganasítottak. Mindezekről a megtorló intézkedésekről bécsi kormánynak egy 1849-es júniusi rendelete és Hajnaunak a Győrben július 1-én kiadott kiáltványa rendelkezik. A visszafoglalt területeken biztosok kutassák fel azokat, akik úgymond veszedelmes és legtöbbet kompromitálva levő egyének. És zárják őket be, míg ítélkezni fognak felettük. Kivétel, akik esete rögtönítélő bíróság hatálya alá esik, akiket szokás szerint halálra ítélnek, és azonnal ki is végeznek. Kompromitált az, aki a császáriak ellen harcolt, vagyis a forradalom oldalán állt tevékenyen. Az ilyeneket még teljes vagyonelkobzással is büntetik. A császári biztosoknak azt is elrendelik, hogy a lakosságot győzzék meg az úgynevezett pártütés, a forradalom esküszegő és törvénytelen voltáról. A volt nemeseket azzal zsarolják meg, ha sokáig tart a háború, akkor nem marad pénz a kárpótlásukra, amit a volt jobbágyoknak juttatott föld ellenében ígért az állam. A papokat meg arra biztatják, hogy igyekeznenek a népet lecsendesíteni, és az államtól esedékes fizetésüket csak akkor kaphatják meg, ha gyorsan véget ér a lázadás. Mert ellenkezőleg erre sem jut pénz. Hajnau Magyarország teljhatalommal felruházott főparancsnoka még keményebben fogalmaz. A polgári személyeket is, akik a forradalomban részt vettek, az ostromállapot kihirdetése után katonai törvényszék elő állítandók. Rendelkezik a hadtörvényszékek és rögtönítélő bíróságok felállításáról is. Azok a települések, amelyekből több lakosok az osztrákoknak vagy az oroszoknak kárt okoznak, megtámadják azokat, vagy bármit követnek el ellenük, az olyan településeket fel kell gyújtani. Vagy akinek családtagja, résztvevője a forradalomnak, és ő maga az államtól fizetést vagy nyugdíjat kap, elveszíti jövedelmét, és még őt is hadi törvényszék elé állítják. A zsidókat is kollektíven büntetik.
s egyebek mellett súlyos pénzbüntetéssel is sújtják, ha egy zsidó lakta település, úgymond, tagjai a pártütöknek kémekül szolgáltak, vagy azok ügyét bármi módon előmozdították. Idézet vége. Hajnalon főleg a világosi fegyverletétel után még kegyetlenebb utasításokat ad ki, mint például, idézem, a lázadók minden főnökét fel kell akasztani. Azok közül, akik közemberként vagy altisztként szolgáltak a felkelő hadseregben, vagy egyebütt, a románokat, horvátokat és szászokat azonnal haza kell bocsájtani. A magyarokat, székelyeket, lengyeleket és a német légihoz tartozókat közemberként be kell sorozni. Idézet vége. Aradon működött a hadbíróság, amely halálra ítélte a honvédtábornokokat. S ki is végezték 13-jukat. 1849. október 6-án. Ők az aradi vértanúk. Hasonló sorsra jutott Kazinczy Lajos is, az erdélyi sereg utolsó parancsnoka, akit szintén kivégeztek Aradon. Erdélyből legalább 100 tisztet és polgári személyt ítéltek halálra. A súlyos börtönre ítéltek száma sokkal nagyobb, a császári seregbe kényszerből besorozott székelyek és magyarok száma meghaladta a 10 000-et is. A székelyek vezetőit igen szigorúan keresték, és ha elfogták, akkor büntették őket, mert a székelyeket okolták azzal, hogy 1848 őszén az ő ellenállásukon múlott az, hogy a császáriak nem tudták erdélyi csapataikat a magyar főerők ellen indítani. Székelyföldön a településekre az amúgy is magas adókon és pótadókon kívül még hadisarc-szerű büntetéseket is kiróttak. A szászok és a románok vezetői néhányat megjutalmaztak, ugyan császárhűségükért, de egész Erdély lakossága el kellett szenvedje az önkényuralmat, a közterhek növelését és a bevezetett központi kormányzatot és korlátozásokat. Erdély katonai és polgári kormányzójául 1849. júliusában nevezték ki Ludwig Fogelmuth bárót. Olyan utasítással érkezett ide, hogy az engedetlen tartományt büntesse meg, olvassza be a német nyelvű birodalomba. A helyreállított erdélyi főkormányszéket Ludwig Fogelmuth Kolozsvárról Nagyszebenbe helyezte át. A büntetés mindenkinek kijárt. Feloszlatták előbb a székely, utóbb a román határőrezredeket. Az adókat jelentősen megemelték, és emellett jelentős terhet jelentett a tartományban állomásozó jelentős számú katonaság eltartása. A hadsereg számára megkövetelt fuvarok és a császári tisztek és katonák beszállásolása azokon a településeken, ahol nem volt katonai laktanya, ott a katonákat és a tiszteket a családokhoz szállásolták be, akik kellett gondoskodjanak az ellátásukról. A katonai kormányzat idején Erdély régi közigazgatása helyett katonai kerületeket hoztak létre, amelyek vezetője a katonai parancsnok volt. Neki volt alárendelve nem csak a hadsereg, hanem a közigazgatás is.
Ezzel a lépéssel még a szász önkormányzatot is megszüntették. Kiépítették Erdélyben a csendőri és rendőri hálózatot, és a titkos rendőrség, úgynevezett politikai rendőrséget is, mellettük még besugói hálózat is működött. Figyelmük kiterjedt az élet minden területére. Hogy a nagyszámú hivatalnok, rendőr és titkos rendőr megbízható legyen, vagy a császárhoz végig hű szászok, vagy a birodalom más tartományaiból iderendelt személyek soraiból kerültek ki. Mégis a szászok elégedetlenek voltak azzal, hogy túl sok a birodalomból érkezett tisztviselő, és bennük jobban bíznak, mint a szászokban. Azt is sérelmezték, hogy nem valósították meg a számukra megígért 100 katonatartományt, hanem egyes 100 területeket elszakítottak a 100 tömbtől, mint például Besztercét és Szászvárost. S más közigazgatási körzetbe osztották be. Például egy szász 1853-ban a naplójában erről így panaszkodik. Idézem. Ítélethozatal nélkül agyonütöttek, kereszt és gyertyafény nélkül sírba tettek bennünket. Ez volt a jutalom mindazért, amit a veszély éveiben tettünk és szenvedtünk. Idézet vége. A szászok csendes zugolódásáról a titkos rendőrség is tudott. A románok sem voltak elégedettek a forradalom után kapott morzsányi engedelményekkel. Ezért Saguna püspök irányításával, emlékiratokkal, kérvényekkel és panaszlevelekkel fordultak Bécshez. Persze eredménytelenül. A mócvidéki volt jobbágyok is remélték, hogy a jobbágy felszabadítással megkapják a havasok erdeit, mert szerintük ők az állam jobbágyai voltak. De azokat a korona megtartotta magának. A balázsfalvi görög katolikus püspökséget a pápa érsekségi rangra emelte, s kivonta az esztergomi érsekség hatásköre alól. És Balázsfalvának rendelték alá a régebbi és újabb görög katolikus püspökséget, mint például Nagyváradot, Szamosújvárt és Lugost is. Viszont az erdélyi románok ortodox egyházi szervezete megmaradt a karlócai szerb érsekség alárendeltségében. Az önkényuralmi rendszer idején modernizációs intézkedéseket is bevezettek. Főleg a bíráskodás, pénzügyek és a közigazgatás terén. De mindezeket Bécsből irányították, és nem vették figyelembe a korábbi helyi hagyományokat. Az intézkedések közé tartozott a jobbágyfelszabadítás befejezése, vagyis a volt jobbágyok és földbirtokosok közötti birtokmegosztás, valamint a volt nemesek kárpótlására a felszabadított parasztoknak átengedett birtok ellenében. A birtokosok elég kevés pénzt láttak, inkább keveset érő kötvényekkel fizették ki őket. A magyarokat nem szívesen alkalmazták közhivatalokba. A magyarok részéről is megnyilvánult az önkényuralommal szembeni ellenállás passzív formája. Például, hogy nem vállaltak állást. Ahol tudták, megtagadták, kijátszották a császári hatóságok intézkedéseit. És elzárkoztak az osztrák szolgálatban állóktól, kiközösítve őket. Az erdélyi passzív ellenállás fő jelképe Mikó Imre volt. A forradalom utáni első években reménykedtek abban, hogy a
hogy külföldi támogatással ismét kitör a forradalom, és akkor legyőzik a császáriakat. Az erdélyieket a külföldre, az emigrációba menekültek is biztatták, és ennek köszönhetően szervezkedni kezdtek, főleg Székelyföldön. Ilyen volt a Mak József-féle összeesküvés, ahol arra számítottak, hogy Moldván keresztül fegyvereket csempésznek a székelyeknek, akik megkezdik a kedvező pillanatban a harcot, amikor Európában ismét kitör a forradalom. A hatóságok tudomására jutott a szervezkedés híre, és 1852-ben letartóztatták a szervezkedés résztvevőit, majd elítélték őket. 7 embert halálra ítéltek és kivégezték. Ezek a székely vértanúk. Másokat pedig hosszú börtönévekre ítéltek, köztük több nőt is. Az 1850-es évek vége felé a birodalmi önkény enyhülni látszott, ennek hatására Erdélyben előbb a gazdasági és kulturális intézmények szabadabban működhettek. Egy évvel 1860 előtt, tehát 1859-ben megalakult az Erdély Széchenyének számító Mikó Imre vezetésével az Erdélyi Múzeum Egyesület. A császár által kiadott úgynevezett októberi diploma okozott némi enyhülést és részleges visszatérést a korábbi alkotmányos rendszerhez. Újból felállították az erdélyi udvari kancelláriát, és a gubernium élére Mikó Imrét nevezték ki. Valamivel később helyreállították Erdélyben a korábbi széki vármegyei közigazgatást. Összefoglalva a mai részt, elmondhatjuk, hogy a forradalom leverése után előbb a megtorlás következett, amely során tábornokokat, tiszteket és politikusokat végeztek ki. És az országban katonai és rendkívüli eszközökkel, mint például ostromállapot, rögtönítélő bíróságok, ezek kormányoztak. Az önkény éveiben főleg a magyarokat büntették, akik a passzív ellenállást választották, de a császárhű szászok és románok is szenvedtek a korlátozásoktól. Miután az önkény évtizedeiben nem sikerült teljesen beolvasztani Erdélyt a birodalomba, Bécs óvatosan próbált enyhíteni az önkény szigorúságán. Például Erdélyben az erdélyiek és a magyarországiak megismerkedhettek a fináncokkal és a zsandárokkal. Ez a két szó még ma is használatos az erdélyi közbeszédbe, sőt a román nyelv része. Az állam megnőtt kiadásainak fedezésére növelik az adókat, és az adócsalások megelőzésére fegyveres pénzügyőröket alkalmaznak, akiket népiesen fináncnak neveznek. És ahol lehet, ott igyekeznek kijátszani őket csempészettel, jövedelem és a termés valós mennyiségének eltitkolásával. Az önkényuralom másik gyűlölt jelképének számított a zsandár, vagyis a csendőr. A fegyveres csendőr nyilvános helyeken kellett a rendre, a csendre és a jó erkölcsökre felvigyázzon, a rossz szándékúakat pedig elriassza. Ugyanekkor 1850 körül volt a dohánymonopólium bevezetése. Az állam bevételének növekedésére, amint mondtam, 1850-ben vezették be a dohány egyed áruságot, vagyis a dohány monopóliumot. Ami azt jelentette, hogy az értékes és komoly hasznot hozó dohányt a termelők be kellett szolgáltassák,
s termelni is csak az állam engedélyével termelhették. Még a saját használatra szükséges dohány megtartásához is engedélyt kellett kérni, és utána adót fizetni. Dohánytermékekkel csak az állam kereskedhetett, nem is volt olcsó emiatt a dohány. Ezért a pipázás nagyon drága dolog volt ebben az időben. Mivel az állami dohány drága, ebből következik, hogy csempészni szokták. De ugyebár a csempészeket a fináncok üldözték. A fináncok a termelőket is állandóan zaklatták, nem hagyták békén, ellenőrizték, nehogy csempészeknek ne árulják maguk a dohányt törvénytelenül. Tehát ilyen volt az erdélyi élet, az erdélyi közélet a forradalom leverése után, az orosz és az orosz csapatok, akik az osztrák csapatokkal együtt ugyebár legyőzték a 1848-as forradalmat. Ez lett volna a mai rész. Köszönöm a figyelmeteket. Következő rész majd következik, ahol arról lesz szó, hogy hogyan egyeztek ki az erdélyiek és az osztrák-magyar ország, mert ugyebár az Erdélyt az osztrákoknak sehogy sem sikerült teljesen maguk alá gyűrni. Úgyhogy a következő rész Erdély és az osztrák-magyar kiegyezés lesz. Köszönöm figyelmeteket, várlak a következő résszel is. Minden jót! Sziasztok!